Hát ugye ez egy kis videós sorozatnak a bevezetője, azért is beszélgetünk most én általánosságban, és jöttek velem barátaim, itt van Németh Benjamin is, vagy Trerand is, de majd jön Szentpéteri Szabi is, és egy sorozatot készítünk, milyen fákat ajánlunk, milyen cserjéket, azon belül is milyen fajtákat ültetni, úgyhogy remélhetőleg jó hosszú sorozat lesz. Igyekszünk majd ebben segíteni a otthon kertészkedőknek, meg mindenkinek, mert tényleg nagyon változik a klíma, sok kérdést kapunk mi is, hogy fú, szétéget, nem virágzik, tönkrement, leszárad el vele, mit ültessünk, tehát igyekszünk ebbe segíteni. Most egy gyönyörű faiskolában vagyunk itt, a fák mellett, és a fákról beszélünk. Egy picit szóba kell hozni ezt az import, export, hazai termelést is, hiszen én is rengeteg hazai termelőt ismerek, nagyon jó barátaim sokan, akár csak itt is szerintem az itt lévő évelők, termelők zömével nagyon jó barátságban vagyunk. De a fáknál nagyon gyakran hallom azt, hogy import, export, behozzuk, kihozzuk, hogy ebbe segíts egy kicsit, hogy ez most jó, nem jó, mire figyeljünk. Igen, ez olyan, mint az életnek más területein is, nincs olyan, hogy jó vagy rossz. Valahol a megoldás, a helyes válasz a középúton van. Azt gondolom, hogy tisztában kell lenni azzal, hogy mik a mi erősségeink. Nyilván a gyengeségeink is, de bizonyos megvannak azok az elvitatlan erősségei Magyarországnak, amik amellett szólnak, hogy bizonyos növényféléket, és nyilván nem pálmáról vagy agávéról beszélgetünk, de a hazai klímán megnevelt növények, azok bizonyos előnyökkel bírnak. És az egyik legfontosabb a klimatikus előnyei, hiszen nem nehéz elképzelni, hogy egy tőlünk jóval enyhébb klímán nevelt azonos taxon, egy jóval intenzívebb körülmények között lényegesen lazább szövetszerkezetet tud elérni, gyorsabban fejlődik, viszont egy klimatikus hatásoknak jóval kitettebb végterméket kapunk meg, jelentjük akár egy holland vagy egy észak-német. Igen, ezt nagyon szépen megfogalmaztad, ez tankönyvű volt, de mondjuk azt, hogy egy holland import növény. Nem, próbáltam nem mondani, de valóban erről van szó, hiszen onnan van egy nagyon párásabb, hűvösebb, árnyékosabb a terület, és bekerül mondjuk ebbe éppen nincs 40 fok, de erős UV van, szél fúj állandóan, bekerül a rossz talajunkba esetleg, hát ott egyszerűen nem fog semmire menni. Nehezen, így van. És mivel a taxonban benne van az a genetikai képesség, könnyen lehet, hogy otthonra talál átvergődni magát, de semmilyen előnyt nem fog jelenteni egy olyan növényel szemben, amelyik hazai klímán megnevült, esetleg kis szaporítóanyagként érkezett Magyarországra, de gyakorlatilag a termesztési életciklusát azt már a hazai klímán ehhez hozzászokva. Tehát akkor azt jól értem, hogy ha mondjuk szaporítóanyagot vesz egy kertészet, egy termelő, és itt neveli föl, az jó, mert akkor ehhez szokott hozzá, erősebb szövete van, megedződött. Lehet jó. Itt is jó, hát lehet jó, mert aztán van egy másik fontos, amit a botanikusok emlegetnek, sokszor a génsodródás, hogy azért a legeslegjobb dolog botanikai és élettani szempontból, hogyha egy adott élőhelynek, az adott taxonoknak a genetikáját is megőrizzük. Magyarán szólva, azért mégiscsak, ha a zöld szakmának minden szereplőjének a kívánalmát figyelembe akarjuk venni, akkor valahol mégiscsak az lenne a jó, hogyha az itteni génállományból előállított szaporító anyagból nevelődnének meg hazai fajiskolákban, a hazai klímán a végtermékek, és ezek adnának egy úgymond élőhely és minden szempontból, ha tényleg itt botanikusoktól kezdve faiskolásokat mindenkit figyelembe veszünk, akkor születne meg egy kívánt optimális végeredmény.